most vége van mindennek, és körbe fogok menni a buliba, hogy néz ki. Körbe fogok menni. Nyonyák! Nyonyák! Anyák! Ja, bocsánat! Anyák! Élő közvetítés, én meg rád megyek. Várjál Zoli, téged fénybe kell lefilmezni. Mindenkit lefilmezem. Anyák, anyák egy. Anyák egy, anyák kettő. Versenyezhetitek ki, hányadik évben van. Ez elég meta. Szívem nem fogtál! Boldog szülinapot! Nagyon boldog szülinapot! Utolsó kör! Utolsó kör, megyek tovább! Gyertek be a fénybe! És mit csináljunk? Emlékeztet csináljuk. Ez kibaszott jó. Ez egy videó. Tehát hiába pózoltak meg. Azt a kis italt merre raktad? Utoljára nektek akartam tölteni belőle. Azt hiszem valahol ide raktam. Mivel? Melyikkel? Most azt nézi, nem ott. Igen. Fölveszik. Kamerára nem. Ja, az nem az. Mit keresek? Hol lehet? Keresek egy... Mi? Itt akartunk inni utoljára belőle. Igen. Mi? Mindjárt megkeressük. Várjál! Calvados láng. Calvados, azt keresem. A Dóri tudja! A Dóri tudja! Karcsi, ott van a föld. Nem látszol. De egy olyat akkor egy legyen már itt. Csináljon kompromittálót. De videót veszek, ne nyúljatok be. De videót veszek. De ez egy... 5 perce is velem. Egy kompromittáló képet. This is a video shooting, please smile. Titeket is levideóznak, bár nem látszik belőletek semmi. Gergő, nem látszik belőle semmi. Az egésztől semmit. Az Ádám azt hiszi, hogy gyűlölöm. Nem gyűlölöd! Dehogy nem. Nézd, mondd meg neki, hogy Nem gyűlölöm! De igen. Nem Gyűlöl! Nem látszik senkiből semmi. Ez tök jó. Szerintem nyugodtan menj a férfi vécébe. Mert hogy igazából ott is lehet izélni, vagy hát pisülni. Rajta vagy a videó. 3:48-nál. Szia! Minek az izotópjait találtam abban a konvérban, a köriscét. Megvan a kávéhoz. Ja, hogy megkaptál is belőle? Megtalálsz? Én is kérlek. Mi van a konvérban? Mi van a konvérban? A kondérban? Chicken tikka masala, de szerintem elfogyott. Igen, nagyon új adtam, ott elszagoltad. De van még benne? Miért nem eszel? Gyere! Nincs már benne. Nincs meg? Mondtam, hogy későn jöttetek. Itt a vége videónak. Ez volt a buli.